idefenn, szólít a végtelen táj, szállj velem, egy vulkán robban ideben, s ideben mindig szólít a végtelen táj, azt hiszem nem fenyeget minket. Persze kapcsolatokban néha előfordul egy kis viharfelhő. Számotokra ismeretlen a dal, de ha segítetek majd nekem, akkor együtt átjutunk ezen a nehézségen. Jó? Összezárt veled ez a viharfelhő, megállt és felgyorsult az idő. Mi marad egyben? Most kiderül mint soha se késő, soha se késő. A sorsvonal tisztán látható, meztelen a lélek, mint a tiszta tó. Én eldobok mindent, ami lent alatt, ami megkölt. Mossa az eső, mossa az eső. S most itt valami hal, de tépi áll arcunk a szél. Most itt valami hal, szemembe néz, hogyha félnél, ha félnél. Szakad szét az élet, szakad szét a lélek, szeres nagyon, elejártam értesz, elejártam értesz, neked hatom. Szakad szét az élet, szakad szét a lélek, szeres nagyon, elejártam értesz, elejártam értesz, neked hatom. Most itt valami hal, szoríts magadhoz jobban, kedvesem. Ez a vihar hosszabb lesz, most azt hiszem. De te vagy az élet, minden más csak mint idő. Mossa az eső, mossa az eső. S most itt valami hal, de tépi áll arcunk a szél, a szél. Most itt valami hal, szemembe néz, hogyha félnél, ha félnél. Szakad szét az élet, szakad szét a lélek, szeres nagyon, elejártam értesz, elejártam értesz,
Nagyon köszönöm, nagyon kedvesek vagytok. Ezt a kevesek által ismert dalt is végig mosolyogtátok. Remélem a következő dalt nem csak mosolyogjátok, éneklitek is, jó? Én is kicsit izgulok. Ez most lesz így először, jó? De minden hangra szükségem van! Akarom még! Sexy baby, sexy baby, jött ki, nem kell Wi-Fi. Tekerem baby, bye bye. Szilikon! Seki száj. Sexy baby, sexy baby, sexy baby. Sok budi csaj tekeri a spanoknak, és mindegyik egy budiban crazy. Mit csinálsz? A refrént gyere, aki tudja! Hipnotizált állány, akarom még, hogy sexy baby, sexy baby, jött ki, nem kell Wi-Fi. Tekerem baby, bye bye. Szilikon, seki száj. Sexy baby, sexy baby, sexy baby. Nagy budi van, nagy kötő van. Sok budi csaj tekeri a spanoknak, és mindegyik egy budiban crazy. Kösz. A többiek még tanulják. Meg egy kicsit így úgy látom, hogy meg vagytok lepődve ezen, igaz? A hímsoviniszta dalom. De amikor gyilkost játszottam, akkor jöttetek mindig. Meg amikor a tévében különböző szerepeket csináltam, igaz? Starban Start például néztétek, nem? Az se én voltam, ugye? Ezek mind szerepek. Dalok, amiket szeretünk. És hogyha megengeditek, akkor egy kicsit átkanyarodunk. Jó? A kerek egészet is fogom énekelni. Szerinted? Most? Most nem még. Ahhoz föl kell nőni, meg kell érni. Nem nektek, nekem. Annyira nehéz az a dal. Be kell énekelnem hozzá a hangszalagémat, jó? Úgyhogy most egy egészen más fogok csinálni. Az a helyzet, hogy mondom, sokat jártam tévébe, és ezek a tévés dolgok, ezek valahogy a szívem csücskévé váltak. Nem nagyon szerettem az elején, mert csak ilyen reklámként kellett bemennünk. Voltunk úgynevezett extra produkció. Az azt jelenti, hogy a adásszünetben te vagy a fellépővész. Gyakorlatilag, amikor kimentél WC-re, és izgultál, hogy ki fogja nyerni az aznapi versenyt, na akkor voltunk mi. Szóval egy idő után nyilván valahogy megfeleltünk az elvárásoknak, és akkor én egyszer csak ilyen szereplőként vettem részt különböző műsorokban, ilyen volt a Nagy Duett, vagy mondom a Starban Stars, nagyon megszerettem. Fiatalok vagytok, azt látom, úgyhogy elmondom. Én a Starban Star című sorozatnak az első évadában versenyzőként szerepeltem, azt megnyertem, és akkor egy pár évre még beültem zsűrizni.
Többen mondtátok, hogy tudjuk. Mindenki tudta? Tényleg? Egyet megmondtok nekem? Miért írogattok nekem olyanokat, hogy ne dumálj bele olyanba, amihez nem értesz? Nem ti voltatok, tudom. 15 éve keresem. Nem tudom ki, mert megírta, letiltott, és akkor azóta úgy hívom, hogy Facebook user. Az mind ti vagytok. Na jó, szóval, hogy nagyon-nagyon sok jó dolog történt velem a tévében. Például, ott ez a Sztárban megnyertem, és nem ez volt a legjobb dolog, képzeljétek el, hanem valahogy utána egy év alatt találkoztam az összes magyar előadóval, akit ebben a műsorban feladatul kaptam. És hát nagy képűség, nem, én azóta őket úgy hívom, hogy a barátaim. Volt, akivel csak egy benzinkúton találkoztam, tehát semmi közünk egymáshoz. Mondta, jó volt a Sztárbanban. Szia Zorán. Ő már a barátom, jó? Na, szóval így vagyunk mi, hogy ők hogy vélekednek rólam, szóval lehet, hogy ma megkérdezem tőlük, mert hát egy ilyen nagy helyre hoztam vendégeket, ha nem haragszotok, jó? És fognak nektek énekelni, jó? Itt várnak kint. Igen, ezen sokat gondolkoztam, hogy bejöjjenek el, de amikor így csináltam, a legtöbben oda néztetek. Úgyhogy nem. Kinek a koncertjehez? Akkor kit nézel? Na, akkor most maradnak szépen kín, jó? Meg learatom a babérokat, jó? Egy kis tápasztanak. Jóstő, fáradnak tőz, mint hanem a régen, van a tűz, alatt mindig sóvár. Az a régi, amivel beléptem, s megszülettem. Nagy utazás, azt mondta, ez az élet nem hal meg. Az ember soha el nem téved, lesz a bizonyos.
Persze, volt olyan, akivel nem ismerkedhettem meg személyesen, bár volt egy amerikai srác, vele kétszer is találkoztam, nagyon szakmai kapcsolatba keveredtünk. Ők 3 találkozót beszéltünk meg, ebből 2 jött létre, a 90-es évek elején, közepén. Hát hallotta az amerikai fiú, hogy van itt ez a vöröshajú gyerek, készül a szakmájára, gondolta, megnéz már engem, eljött, énekeltünk egymásnak, ő kezdte, válaszoltam, hogy énekeltünk egymásnak pár órát. Nagyon jól sikerült kis találkozó volt, elköszöntünk, olyan jól sikerült, hogy pár év múlva megismételtük. Ugyanígy énekeltünk, ez a harmadiknál már éreztem, hogy nekem kéne gesztust tenni, szóval állandóan ő jön ide. Amerikába kéne kirepülni, már nem volt kedvem. Londont megbeszéltük. Egy közös kompromisszum, neki egy csettintés, nekem a minden pénzem. De ott voltam időben, becsülettel, vártam, nem jöttem. Igazoltam, volt távol. Kiderült róla ugyanis, hogy UFO. Eljöttek érte az övéi, visszavitték a bolygójára. A zenéjét itt hagyta nekünk. Úgy hívják ezt a barátomat, hogy Michael Jackson. Nem kamúztam, tényleg találkoztam vele 2-szer. Ott volt egy másik 100 000 ember. Koncertnek hívták, de minden más, amit elmondtam, igaz volt. Billie Jean! She was more like a hurricane from overseas.
Thank you.